Németné Ibike. Jó az álmodozás, egy édes csók után. Jó a perzi varázs, kell is néha tán. Ketten elrepülünk ezen az éjszakán. Mindent elfeledünk, álmodunk csupán. Elviszlek álmaim vonatán, oda, ahol sohasem jártál. Homlany csúcsa vár, a pálmafák, ligetek, tengerek, szigetek, csábító dalaszál. Jó az álmodozás, ám ha felébredünk, megszűnik a varázs, mégse fáj szívünk. Elviszlek álmaim vonatán, oda, ahol sohasem jártál. Homlany csúcsa vár, a pálmafák, ligetek, tengerek, szigetek, csábító dalaszál. Jó az álmodozás, ám ha felébedünk, megszűnik a varázs, mégse fáj szívünk. Jó az álmodozás, egy édes csók után. Jó a perzi varázs, kell is néha tán. Elviszlek álmaim vonatán, oda, ahol sohasem jártál. Homlany csúcsa vár, a pálmafák, ligetek, tengerek, szigetek, csábító dalaszál. Jó az álmodozás, ám ha felébredünk, megszűnik a varázs, mégse fáj szívünk, mégse fáj szívünk. Szeretettel köszöntöm Németh Tiborné, azaz Ibikét, itt a Tibiton Klub műsorában. Nagyon örülünk, hogy itt vagy. Ibike, mikor találkoztál a zenével, és mi fogott meg benne? Én már 16 éves koromban a zenével foglalkoztam. Én már akkor a Járási Seregszemlén első díjat nyertem virágénekekkel. Majd későbbiekben ugye volt egy kis szünet, ugye a férhez merés, egyebek, gyermeknevelés. Tehát abszolút civilként folytattad. Igen, teljesen. Elszokadtál a zenéléstől, a zenétől. Igen, majd későbbiekben pedig egy oratórikus kórusban, egy 60 fős oratórikus kórusban énekeltem. Egyébként milyen szólamot énekeltél? Hát én alt vagyok, igen, de vannak esetek, amikor például olyan dalt énekelek, amikor például szoprán is elmegy. Tehát úgy álltam mindig úgy, hogy mellettem szoprán volt már, mert a hölgy, mert ugye olykor azt is elbírtam. És miután találkoztam egy nagyon kedves, egyébként van nekem egy nyugdíjas kórusunk, nem is nyugdíjas, inkább így mondanánk, csak nyugdíjas korúak vagyunk, egy Arany Rózsa névehallgató énekkarunk. És ez Sárváron. Mindez Sárváron, igen, mert igen, ugye Sárvárról jözte, így országszerte. Igen, és az 20 fős, és hát ott énekelünk, természetes. Ott most már kétszer kaptunk aranydíjat. Aranykoszorús énekkar vagytok? Igen, igen. Az amatőr mozgalomban megkaptátok? Igen, igen. Hát gratulálom. Igen, és szólóba is kaptam egyébként egy helyen ezüstdíjat.
Tánczene, vagy egyéb más kategóriát? Csárdásokat énekelek, és táncdalokat. Csárdásokat és táncdalokat, igen. Mint ahogy itt is, igen. Azt hallunk tőled. Igen, igen. Általában igen. Kovács Erzsi dalait, inkább azok állnak hozzám közelebb, bár már volt Zárait is, hogy énekeltem, de legfőképpen a csárdások állnak hozzám legközelebb, mert úgy érzem, hogy annak megint visszajött az ideje, hogy a fiatalok is nagyon kedvelik újabban a csárdásokat. Igen, én is úgy érzem, és ebbe egyetértünk, igen, hogy ha egy kicsit mai hangzást adva is neki, ugye, mert igen. Nem úgy játsszuk manapság, igen. És nem is úgy énekeljük, igen. Mint ahogy mondjuk 20 vagy 30 évvel ezelőtt, igen. De az a dal még ugyanaz a dal marad, akkor igen. Is, hogyha egy új keretbe, egy új zenei igen. Keretbe hát például helyezik. A hat napot, a szolanóta, ugye az most már diszkosítva van nekem, meg az icipici kis galambom édes párom, az is már egész gyors ütembe. Igen. Tehát ez is már diszkosítva van. Igen, hát annak idején ugye az esztámos csárdás dívott, igen. Most már egészen más. Hát haladunk a korral. Hát haladunk a korral, igen, hát a Vánca sütőport ugye nem felejtjük el. Igen, így van. Igen, így van. Igen, igen. És akkor tehát a civil életedben a zene, az tulajdonképpen mindig is lényeges szerepet játszott. Nekem ez egy fontos momentum. Ez egy fontos dolog, mert... És akkor mikor lépett be ez a fajta éneklés, amit ugye mi úgy ismerkedtünk meg, hogy egy másik tévében, igen, egy igen, műsorban igen. Együtt léptük igen, föl. Igen. Ez mikor lépett bele az életedbe? Hát tulajdonképpen be az életedben. 3 évvel ezelőtt, igen. Akkor az oratórikus kórust elhagytam, és mivel, hogy ugye átmentem a szólóénekelésre, ezért ugye az maradt, és... Hát feljártam, hogy minden héten feljárok Pestre, és hát így gyakorlom. Természetesen nagyon de sok a fellépésen. Azt árult már el, hogy mondod, hogy Sárvárról minden héten feljársz Pestre. Igen. Honnan veszed ezt az isteni vitalitást, hogy most nem akarok célo, udvariatlanság lenne, de azt hiszem, hogy ezt büszkén kihúzhatod magad, hogy azért mindenkinek a becsületére válna, hogy hetente megjárja ezt az utat, és közben énekel, és fellépek, vitálisan igen, fellép. Máshoz, szóval igen, ez azért kalapot le. Igen, nagyon sok fellépésem van, és nem szégyellem, 71 éves elmúltam, és föl a vonatra, le a vonatra, leugrani, fölugrani villamosra, egyebek, trollira, hát ez még mondjam azt, hogy még ez elmegy. De és jó. A zene szeretete az mindent pótol, és én úgy gondolom, hogy... És te is úgy érzed, amikor fájhat akárhol. Igen. Lábunk, kezünk, bármi. Igen. De amikor felmegyünk a színpadra... Az egy más világ. És minden fájdalom megszűnik, és csak közölni, adni szeretnénk igen. Valami szépet, valami jót. Eszembe se jut, hogy fáj a lábam, vagy a térdem. Én is így vagyok vele. Nem. Legjobb lenne állandóan színpadon lenni, akkor soha nem fájna. Meg ha táncolni kell, az ugyanaz, ugye, hogy akkor nem fáj semmi, igen. Érdekes. Igen, igen. Igen, de... Nagyon szeretem a zenét, és az igazság még az egészben, hogy az apukám is 28 éves kora óta verseket írt, majd 2 dalát már mielőtt meghalt 65 év előtt, 5 éves kora előtt, hát zenésítetett meg 2 dalt is, amelyből az egyiket már fel is énekeltem, és az egyik dalom az már tényleg igaz, sokáig nem tudtam felénekelni, mert a szívem nagyon fáj. Igen. Fűz hozzá egy nagyon kedves emlékem, és... De örömmel, hogy ha hallaná fentről, hogy én hát énekelem a dalait. Hát ehhez kívánok neked még igen. Sok erőt, egészséget, és egyébként reméljük, hogy azt a második dalt is el fogod tudni nekünk énekelni. El is mindannyiunk nagy örömére. Köszönöm szeretném. Szépen, hogy itt voltál én velünk. Én is nagyon szépen köszönöm, hogy meghívtatok. Nagyon kedvesek voltak. Nagyon örültünk. Köszönöm szépen. Vagyok egészen, nem szeret végtelenül sajnálni.
kapu bezárult. Csak az enyém van tárva, sárga rózsás kertbe várok magának. De kívánom az illatot a virágtól, az éneket minden dalos madártól. De Dunán innen, Dunán túl, de a csókot egyedül csak magától. De kívánom az illatot a virágtól,